Kevés ismerős arcot látott az, aki a Marsói Nyíregyháza utolsó élvonalbeli meccsét követően az új szezon első edzésén is szemrevételezte a játékosokat. Az NBA 1-es búcsú után a légiósok távoztak, a magyarok közül is többen új állomás helyet választottak, így gyakorlatilag új csapatot kell építeni a másodosztályra. A csapatkapitány Nagy Krisztián mellett Gáspár Balázs és Busz Iván is úgy döntött, hogy Nyíregyházán folytatja a pályafutását. Utóbbi a pályán és az öltözőben is szeretne vezérszerepet betölteni a szeptember közepén kezdődő szezonban. Szeretnék első-második számú ember lenni a csapatnak. Ugye ketten, érdekes ez, 23 évesen vagyok még, de igazából rangidős leszek Nagy Kriszóval. Mi ketten mindenféleképpen tényleg fel kell, hogy vegyük ezt a vezérszerepet. Nagyon sok fiatal van a csapatunkban, van akinek még igazából nem is volt semmilyen ilyen felnőtt vagy profi csapat vagy tapasztalata. Nekik kell igazából segíteni a beilleszkedést és meccseken is minden tőlünk tehetőt megtenni. Az edzéseket Siska János irányítja. Sitko Ernő szakmai igazgatóként a korábbinál többet vállal a klub ügyeinek intézéséből, így a felkészülési program összeállítása és az igazolások bonyolítása is az ő feladatai közé tartozik. A hétfői kezdés előtt már volt egy hét, amikor napi egyedzéssel dolgoztak a srácok, de itt, ahogy ugye közeledünk majd a bajnoki rajthoz, egyre jobban fokozódik a terhelés is, taktikai részek is egyre jobb szerepet kapnak majd az edzésprogramban. És a szeptember 8-9-10-ei hétvégén mindenképpen szeretnénk egy hazai rendezésű tornát is megrendezni itt a Continental Arenában. Előtte pedig edzőmérkőzéseket, és valahová idegenbe szeretnénk egy tornára elmenni. A Debrecen úgy nézett ki, hogy rendez egy tornát, és szeptember első hétvégén oda fogunk tudni elmenni, de ők néhány nappal ezelőtt lemondták. Jelen állás szerint a Budapesti Honvéd, a Tiszaújváros és a Kassa lép majd pályára Kék Cápák ellen a Continental Arénában.